Hány kolortál az éjszaka? Szarul aludtam. Ne félj! Ezen túl gondosan előkészítjük az álmaidat. Figyelj! A fél életed az életed fele. Ha azt újra kezded, az csak a felének a fele lesz. Az akkor nem is fél élet, hanem a fél fele. És ha azt folytatod itt, azt a felet, akkor megkérdezném, minek? Ha? Miért nincs Magyarországnak tengere? Minden országnak kéne tengere. Hidd el, az jobbá teszi az embereket. Te mondd, van itt sör? De rendes, jó, mint mondjuk Prágában. Van? Nem hiszem. Na, próbáljuk ki. Éjjel, Schweig! Mondd, nem vészít néha egy kicsit? Nem az a baj. Hát mi? Hanem, hogy otthon nem féltem. Mi? Abban az országban? Hűha. Ott nem féltél? Akkor te tényleg hülye vagy, gyerekem. Na, hol az a sor? Nézd, ott né. Várj, vigyázz, majd én. Ja? Jól van. Ez az. Ez az. Budweiser. Akkor én meg ezt. Maga semmit nem ért. Nem félek, pedig kéne. Későn jöttél rá, és most megfizetsz. De otthon nem tudtam komolyan venni. Úgy vettem mindent, hogy nem számít. Hogy ezért, vagy azért, hogy majd. Hogy nem én tehetek róla. Ezt? Ha hibáztam, bocsánatot kértem. Ezt szereted? Dehogy. Azt hittem megszokom. Ezt is itt. Kicsit már meg is szoktam. Itt nem azt mondod, amit akarsz, hanem amit bírsz. Ahogy az oroszt az iskolában. Átjehetsz, Áljósi, bülkocseg árom. Hát akkor gyere haza. Semmit sem ért maga. Engem nem érdekel Amerika. Nem úgy van, ahogy gondoltam. Mondja meg a Ferinek a gőzben. Ha otthon valaki túl jó fejnek érzi magát, jöjjön ki ide. Nincs Amerika Dream, nincs. Itt ugyanúgy nincs semmi. Illetve nem ugyanúgy. Nem arról van szó, hogy hol jobb élni. Dehogy nem arról, mindig arról van szó. Hanem, hogy lehet-e valahol egyáltalán. Te lökött vagy, gyerekem, ilyen baromságot. Élni egyáltalán. Te hülye fínyás. Gondolj a pincérnődre. Vagy az én feketémre. Vagy tudod, mint nagyvonalú leszek. Gondolj a lányomra. Szereted azt a nőt? Melyiket? Egyszerre kettőt szeretni. Értem ez alatt. Hazát és nőt például nem azonos azzal, hogy mind a kettőt szereted. Vagy mindkettő szeret. Esetleg téged egyszerre ketten. No hát ez nem ugyanaz. Mondta, hogy jöjjek vissza? Persze, hogy mondta. Mit? Hogyan mondta? Hát, ide adta a pénzt. Na jó, akkor mondok én valamit. Engem nem érdekel a lánya! Írtam neki, egyszer se válaszolt! Megmondom én neked, gyerekem, hogy mit ér egy levél. Én írtam egyszer egyet. A Kemenes ellen. Behivatott egyszer a címzett nagyfülű ember. Ott mondtam neki, szégyellem ezt, hogy írtam. Ő azt válaszolta. Látja, cicám, ha mi akkor nem szorongatjuk meg a gentriket, maga se ír ilyen szép leveleket. Ezt mondta. Cserben hagytad a családod. Ez ilyen egyszerű. Tessék elhinni. Nincsen a világon az a film, amelyikben el lehetne mondani azt a mondatot. Engem a rendszer kényszerített elhagyni a családomat. Úgyhogy ezt hagyjuk. Én ismerem a feleségedet. Néha én is. Én tudom, hogy éltél. Nekem te nem mondjad, hogy otthon nem lehet élni. Persze, hogy lehet. Csak nagyon nehéz. Nehéz hát? Hol nem az, baszd meg? Majom. Ilyenkor elkezd mindig fájni. A kezem. Mert anyám mindig rávert, hogy ne fogdossam. Nekem nincsenek ilyen szép gyerekkori élményeim.
Tudod, miért vagyok én bűnös? Mert otthon szarul éreztem magam. Te! Ne legyek én az apád. Mi? Akar? Szeretném, ha apáddá fogadnál. Te! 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 Na jó, akkor mondok valamit. Apuka! Engem a te lányod tanított meg hazudni. Ez tiszta, ugye? Pedig összetett kézzel. Rendes könnyekkel könyörögtem neki, hogy szeressen engemet! Na, örülj már egy kicsit. Te nézd csak, János Pogár. Mondja csak nyugodtan, apuka, hogy szent. Te azért vagy ilyen, mert nem szeret senkit. Én próbáltam az embereket szeretni, de ez nem ment nekik. Az apám egész életében fázott. Motorral ment, piros bukós isak. Mit mondjak, emlékezetes volt minden lemenetele a lépcsőn, amelyik anyámhoz vezetett fel. Ne rágódjál ezen. 7 évenként kicserélődünk, már úgy értem a sejtek. 7 év. Te vagy kb. 6x7, én 8x7, az annyi, mint... Nem mondom a végét, mert az a szám már történelem. 7 év. 7 évig voltál gyerek, 2x7 évig tanultál, 7 évig szeretted a lányom, 7 évig a gyerekedet... Igen, apuka, de mi van ezzel az utolsó héttel? Mert én azóta nem tudom, mi történik velem. Azért jó itt a levegő. Thank you.